Tisztelők, kortársak, egykori tanítványok, barátok és családtagok emlékeztek Bíró Ferencre, az 1981-ben elhunyt művésztanára és festőművészre, december 7-én a Pedagógiai Főiskolán. Az ünnepségen elsőként az alkotó emlékére a Horváth Tibor szobrászművész által készített és felajánlott műalkotást avatta fel Varga Gyula főigazgató. Horváth Tibor, az egykori tanítvány, így emlékezik mesterére. Hálával tartozom neki, úgy gondoltam, hogy amikor én 14-15 éves koromban elhagytam ezt a várost, az ő segítségével fordultam ebbe a szakma felé, és ahhoz, hogy közel 30 év ezt gyakorlom, ez elég sok indítást adott ő. Tehát ezt én hálából csináltam. Milyen útravalót kapott mesterétől? Útravalóra én nem emlékszem, hát a művészet iránti valamilyen szinten alázat, de ezt nagyon nehéz így megfogalmazni, hogy milyen útravalót, mert itt az élet gyakorlati oldalaiból indult ki minden, és nem voltak ilyen útravalók. Hát én láttam egy embert, aki szimpatikus volt gyerekkoromtól kezdve, láttam azt, hogy ő szerényen, szolidan azt képviseli, amit szeret csinálni. Hát talán ez az útravaló, hogy mindenki csinálja azt, amit szeret, és ez nagyon fontos. Az ünnepség további részében juhászné Lévai Katalin, a megyei közgyűlés elnöke, Bíró Ferenc kiállítását nyitotta meg a főiskola Parafa galériájában. Az elnökasszony felidézte a művésszel történő személyes találkozásainak emlékét, majd megfogalmazta. Bíró Ferenc mélyen érző, gondolatgazdag, meditatív és szűkszavú ember volt, aki munkájában, festészetében tárulkozott ki igazán. A táj, a természet inspirálták, a fák, a vízpartok füzesei, a tanyaépületek, a szelíd dombok, a vízmosások. A kékek, a vörösek és a sárgák valamelyikének gazdag árnyalataiból építette fel a képi világot. Majd juhászné Lévai Katalin hangsúlyozta: Bíró Ferenc tanárként is igényes, lelkiismeretes és alapos munkát végző, pontosságra törekvő ember volt. Ismerettárából két kézzel szórta kincseit, látásra, szakmai biztonságra, tiszta emberségre nevelt, tanított és intett. Magyar József festőművész így emlékezik egykori mesterére. Bíró Ferenc szerintem mindenkinek az igazán személyes emlékek, amik megmaradtak és belénk vésődtek. Én tulajdonképpen így kerültem erre a pályára, az egy dolog, hogy folyamatosan rajzolt az ember kiskörök korában. Meglátta a munkáimat, festményeimet, és ő javasolta, hogy Hajdúböszönbe jöjjek a Rajzolgató Gimnáziumba, és elmondhatom, hogy ő indított el a pályán. Később itt Böszörményben, a gimnáziumban tanárom is volt, valamint ide ebbe az épületbe jártam, az óvónőképző intézetbe szakkörre hozzá. Most, hogy itt a nagyszerű szobor előtt állunk, elmondhatom azt, hogy igazán sikerült megragadnia a szobrásznak a igazi Bíró Ferencet. Rendkívül szerény, halkszavú ember volt. Amikor kritikát mondott a munkánkról, vagy munkáinkról, akkor azt igyekezett nagyon csomagolni. Onnan gondoltuk, hogy olyan baj van, hogy beletúrt a bajszába, a sárgás bajszába, és alig talált szavakat, keresgélte a szavakat, hogy nehogy megsértsen bennünket valami módon, hiszen mi érzékenyek voltunk minden kritikára, és akkor már tudtuk, hogy baj van. Tehát valami nem stimmel, hogyha a mester a bajszát fölnyomja, és ilyen szaniolba csomagolva elmondta körmondatokkal az, hogy mi rossz a képben. Ez egy jellegzetes Bíró Ferenc féle korrektúra volt.